Sziasztok, én Martin Gameplay vagyok, és amint látjátok, itt van velem Szalai Szilárd 27. Sziasztok! Van nekem ingyen vibrátorom, kértek? Itt van MTL-ba. XD. Hoppá, kicsit belagoltam. Na mindegy. Van egy Desert Eagle-öm, Van egy Desert Eagle-öm nekem is. Shotgunom, ami ilyen rövid. Várjál, csak azt nem tudom, hogy melyik. Ez a Desert Eagle? Egy arany, az nem. Az várjál, ha nézem. Az Desert, az... Mi ott? Az Shotgun? Ja, Sotia. Egy arany. Mi ez? AK. És egy AVP. Nagyon Nekem jó van egy uzim. És egy könyvgáz, haha. Pusztulja. Na, menjünk akkor. Kinyitom a kocsit. Ne akard ellopni, mert megütlek. Nem akartam ellopni, csak be akartam szállítani nyomorék. Jó, azért biztonság kedvéért, várjál, és miért még a lámpa? Behozta iPhone 5-es geci. Ugye? Ugye? Én is ezt Olyan mondom. akkor- De én nem tudok elmenni innen a rákba. Itt maradtam egy ilyen, olyan oldalon, hogy Google. Hoppá, szerver lag volt. Learmor. Nem úgy különben most mit csinálok, azt sem tudom. Na jó, mindegy, menjünk akkor, hát Istenem, hát Morerej. Hallod? Tessék. Hallod ezt? Mit? Nem hallok. Mit hallgat? Na jó. Jajajaj, ezt úgy utálom, mint a geci. Mit? Egy fázis késéssel rakja be az ugratót. Ide most nem kezdek el énekelni, mert rémes az. Hát ne is. Nem jaj, bazd meg! Oh shit. Várjuk akkor. Ó. Mi az? Mit akartam? Ja, elmegyünk per bulihoz. Várja, azt nem Na, meghallgatom akkor a Ghetto Platinát. Na, megyünk bulihoz, egy kicsit bulizunk. Oksa? Itt Oké. le is rakjuk magunkat ide, és amit látjátok, be van modolva ilyen buli hely, de most elvileg nekem nem fogjátok hallani, és ezt most megoldom, hogy halljátok. Pedig be van kapcsolva a rádió hangerő, ezen veszek lejjebb itten. Oké, és akkor ne nézzük akkor, jaj, ja, induljunk. Oda. Na, igen, és most már halljátok. Na, halljátok most már. Én hallom. Én is. Mit csináltál? Beálltam ide. Egészség. Hogy kérdezzétek, én is látás vagyok. Vad! Az igen! Figyeld meg, korát ugrok! Figyeld! Hoppá! Na mi van? Kurva jó ez a zene, csak a címét nem tudom. Azt én is tudom. Ó, szia őr! Bozét. Vége. Kit ütögetsz? Hát mi van? Nekem is lenne izéje, mert ugye olyan Moredej, mit HS ütögetsz meg? olyan HS kapsz illel így, bum! Előtt sem melléd lőttem. Vége. Nyugalom. Már ó, végre nappal. Mit lődögetsz? Nem lőttelek meg, már ne haragudj. Így szétlövöm az összes széket. Az mi? Gyere, ide nézzünk már be! Jó? Vagy, gyere már. Na, itt akarsz maradni, okés. Nem! Tikasz, hogy beszart. Na, gyere már. Na, okés. Szerintem pucoljunk innen, mert megöltem a zenészt a... Ó, most itt hogy? Jó, átmentem. Ó, sikeresen átmentem. Na, az igen!
Ez nem semmi. Dick, szerelőtelep XD. Nézd, Szala. Ja, látom. Dick, Egyébként- öcsém. Egyébként nem találom, hogy a Nézzél, Szala szalaink fel, neveznek. nézzél fel, Szala. Wow. Már bocsánat, de ezt... Ingyen vibrátor. De van, de mindenhol ilyen kép van, vagy mi a geci? Ez nem tudom, de... Ja, Szerintem Jó. pornókép. hát nyilván. Egyébként tudom ám. Ez mi a fokú? Dick, mi van már itt, Dick? XD. Kiülök, esküszöm ezen. Ez nagyon jó be lett modolva, mit nem mondjak, de... Most Nem ez mondod! Is, hát ez nagyon jó. Hoppá. Na várjál, mert valamit beteszek, Tudod mit? valami dubstepet. Öcsém, úgyis itt van a bank közel. Menjünk bankútra búni. Menjünk bankútra búni. Szépen. Azt mondja, hogy azt hiszem erre. Uha, várjatok, mert pontosan nem Ja, tudom. akkor valami... De igen, erre lesz. Hoppá, Ami jó. megint kicsúszok. Dick, javítson már meg. He. Uha, szerintem sokan vannak itten. Aha. Nem, abszolút nincsen itt senki. Na, gyerünk. Hoppá. Jó, gyorsan ki, szállj ki már. És akkor ugye lezárom a kocsit, mielőtt valaki elvinné. Azt mondja, hogy elvileg itt vannak szerintem. Ó, elkéstünk, már robban. Júj! Ó, fél HP maradt. Júj! Az igen. Ó, épp hogy nem pusztultam el. Jó, újra lehet rabolni, hogyha megöljük az őröket. Gyorsan, öld az őröket, Oké, gyerünk, let's go. Szia, menj innen. Menj innen. Bitch, Dick, what? Ez mi? Bug. Vagyis hát bug, de... Jó, mindegy, menj, gyere tovább rajta, hát Istenem, hát most... Itt kell vele foglalkozni. De, Dick. Na, ez meghút. Na mi van? Jövök! Nem lehet, az valamiért örök élet, de nem értem azt, hogy... Háttérzaért bocsánatot kérek. Na, ez is meghal, látod? Mindegyik meghal, csak... Szia! Mizu? Oh, hello! Az hogyan ölt meg? Nem tudom, de ez valamit használ ez itten. What? Dick a kis csicska. De ez mi? De most ez nem értem. De most miért kell ilyet csinálni, ezt nem értem. Na mindegy. De még mindig égek, Dick. Ez mi már? Hát muredej. Lehívom fegyvereket, öcsém. Dika tűzoltó skinem van. Jó, de most megkapja, tudod miért? Mert én most bedobok egy füstgránátot. Más néven könyvgázt, be fogok neki dobni. Gyere per bank, gyere. Várjál! Mert most fegyverezek. Hát jó, akkor hívjad le gyorsan a fegyvert, én addig könyvgázzal mondom. Nem hívtam le a könyvgázt? Ja, itt vannak a De fegyverek. itt a könyvgáz, oké. Bakker, menj már innen, igen. Dick AVP-vel öltem meg. XD. Azt mondja, na. Fuck! De mi ez, te Dick killelő buzi, te? Aj, Istenem. Hallod, te hol tudsz venni izét? Mi a nevét? Mit? Van, azt hiszem, hogy
Na, mi az? Füstbomba vagy könygáz? Igen, mi van vele? Na. Én csak könygázt látok itt. Igen, én is. Vagyis hát én azt vettem. Gyere izé per bolt. De nem erre nőttem kisbolt akkor. De eddig Miles is már killel, ide se érek, de már killel. Kisboltba jöjjek? Aha. Jó, egyszerre öltük meg egymást, jó van. Na mindegy, ilyen csöves skinem volt. De gyere! Ide. Na, vegyek egy átváltoztatom gyors a skinemet, leívom a rákos fegyvereimet, és akkor már mehetünk. Van sniperem. Jó, bírt ki, nehogy lelőjenek nekem, bírt ki, légy szíves, jó? Desert Eagle. Gyorsan. Fú, basszus, kinézett. És akkor Niga. És akkor per kis bolt. Oké, itt vagyok. Ezt te vagy, te és most hol lehet rabolni? Nem értem most. Hogyan lehet rabolni? Mi van most ez itt mi? Dick. Ez valami nyomi raktár. Nyomi raktárék ez. Itt van egy ember, ezt megölöm, ezt a bácsit. Itt van ez a néger. Csokolom bácsi, kér egy kis ólomgolyót? Ajándék, nem fog fájni. Jó napot, néni. Dick. Valaki jött a kisboltba. Kajak. De most itt hogy lehet? Megöltem. Jó van. Nem vagyok hülyám szala. Mi? Nem vagyok hülyám szala. Valaki jött. Most te voltál a buzeráncs, tudom. Tehát akkor nyilván én voltam. Ott egy csávó. Megöljök? Öljük. Az igen. Csokolom bácsi, elnézést, kaphatnék egy töltséreset olajon tettel? Most itt semmi kört nem jelezdik. De mi most lőjem szét a pénzt? Network problem. Ó! És nem tudom mi van velem, de nem tudok mozdulni, mert network trouble. Azt írja. Nekem nincs network trouble. Kurva anyját, hogyha a net megint elmente. Na mindegy. Az mi az a network trouble? Na mindegy, akkor hát szerintem ez a videó ennyi lett volna. Egy kis technika. A kurva anyját. Na hát akkor szerintem ez a videó ennyi lett volna. Egy kis technikai problémák miatt is, meg amúgy is ennyi elég lett. Elég lesz egyelőre. Hát és akkor... Kiva. Jó, mindegy, majd megoldjuk majd szala. Na mindegy, én Na Martin... várj, nézem. Nem rúgtam meg ki véletlenül, a múltkor is kirúgtam a... Tényleg magas csatlakozót. csámban van aktiválva. Na mindegy, megnézem a izét, hogy... Jó van, na mindegy, akkor... Nem ment el a netünk igazából, nem ment el semmi. Akkor szerintem server lag. Na mindegy, ha tetszett a videó... Vagy pedig időlépés. Ha tetszett a videó, lájkold, vagy iratkozz fel a csatornára. Köszönöm. Én Martin voltam, és itt volt velem Szalyi Szilárd 27. Pá. Sziasztok!